A legjobb szinkron színésznőnek választotta a közönség a miskolci Mikita Dorka Júliát. A fiatal szinkron színész elitmezőnyben diadalmaskodott. Olyan rutinos, régóta ismert szinkron hangokat győzött le, mint Bertalan Ágnes, Bogdányi Titanilla, vagy éppen Solecki Janka. Dorkát gyerekkorától vonzotta a színészet és a szinkronizálás. Fővárosi tanulmányainak köszönhetően több lehetőséget is kapott már. Megszólalt például a Joker című filmben, de kölcsönözte hangját a Stargirl című sorozat szereplőjének is. Online farsangi szinkron szemle a nagy járvány idején. 2020 legjobb szinkron színészei díjazták február 20-án szombaton. A Covid-járvány miatt ezúttal online mutatták be a győzteseket. A közönség és a szakma véleménye egyaránt számított. A legjobb színésznő közönség díjára jelöltek a következők. A miskolci Mikita Dorka egy parádés, exkluzív mezőny jelöltje volt. Ahogy elkezdődött a szavazás, minden nap figyeltük természetesen a családdal a százalékos arányt, hogy hogyan oszlik meg a szavazatok aránya, és hát nagyon sok esetben, és hál' Istennek túlnyomóan, ahogy követtük a dolgokat, mindig elől jártam, és egy idő után tényleg elkezdtem azon gondolkodni, hogy hát mi lesz, hogyha ez tényleg sikerül. Végül sikerült, és Dorka megnyerte a közönségdíjat. A miskolci lány fiatalkora ellenére már nem kezdő a szakmában. Jég borította a gyepet, és a formája olyan volt, mint egy csillag. A színészet mellett a szinkronizálás is több éve része Dorka életének. Gyerekkorom óta nagyon foglalkoztatott ez a szakma, a színészetnek ez az ága, és nagyon sokszor volt szerencsém hallani azt a kedves bókot, hogy nagyon menne a hangom a szinkronizáláshoz, és egy nagyon kellemes orgánumom van, amit nagyon sokan tudnának használni, és többször hívtak gyerekkoromban is szinkronizálni. Miskolciként viszont ezt nehezen tudta volna megoldani. Maradt a városban, és a városi eseményeken mutatta meg hangját, színészi és versmondó tehetségét. Meggyújt szíveink lobogó lángja. Az egyetemi évek viszont már Budapestre szólították, így minden akadály elhárult a szinkron színészet elől. Kezdetben tömegjelenetek, mozifilmek egy-egy mondatával tanulta a szakmát, majd hallatta hangját a Joker című filmben, és újabban pedig a Stargirl című sorozatban hallhatja a közönség.